Sziasztok! A következő videóban azt mutatom meg, hogy lehet GPS nyomkövetőből letölteni az előzményeket. Ehhez lépjünk be a fiókunkba. Két különböző módon érhetjük el a replay menüt, vagy kétszer kattintunk a kívánt lekérdezési eszközre, vagy pedig természetesen a replay-re kattintunk, és itt választjuk ki, hogy melyik eszközünket szeretnénk lekérdezni. Beállítjuk a dátumot, nézzük az utolsó napot. Lekérdezés. Szépen töltődnek be az adatok. Itt láthatjuk is az első, ugye 12. napján 6 óra 7 percet állt az autó. Következő ugye egy elindulás, amit végig tudunk követni. Bele tudunk tekerni. És ugyanígy lehet visszanézni az összes többi adatot. Köszönöm a figyelmet!